Sziasztok, én Dáthudé vagyok, és élőben jelentkezem a Guns and Gunsból. Ez ugyebár az új sorozatom második része lesz. Lehívjuk a kiteket. Mondom, lehívjuk. Így, és akkor ezeket fel is veszem. Ugyebár ezek kellenek, ez is, ezek nem. Hóbogyó. Nem kell. Ez sem, és még ez sem. És akkor mehetünk is. Go. Azt tényleg jó, az jó is lett, hogy felszedtem, legalább lesz kajám. Indulás is. Az igen, egy lövés, nem tudom, hogy sikerült kinyírnia, de ő biztosan jobban tudja. Így, nézzük mennyi pénzünk van. Mondom, nézzük mennyi pénz. 186, jó? Nem baj. Így. Ezek itt kell. Több nem most egyelőre. És akkor fight. Let's go. Hát akkor nem. Oké. Akkor menjünk ki, és most próbáljunk cuccot szerezni, vagy nem? Mit gondoltok? Akkor megpróbáljuk lehívni ezt a zsoldost. Így. Most van lövedékünk, ugyebár nem olyan erős, de legalább van. Hátulról kiszedjük. Jó, felszedünk egy adag cuccot. És akkor meneküljünk most. Futás ide a víz alá. Nagyon sokat szoktam lenni, mert hát itt cserélgetem át a cuccomat. Egy cucc, egy levegővétel. Úgy látom, lövöldöznek rám. Hát ja, autoshotting, szóval nem is tudom őket, vagy autoshottingük van, szóval nem is tudom őket leverni. Tehát mindegy. Hát akkor próbáljuk újra. Így. Fel is vesszük a vasmelvértjét, és aztán most akkor megfutunk. Jó. Kérem a vaskapa, meg ilyen aranykapák, mert azok jók. Aranykapát csak kitekbe lehet lehívni. Meg ilyen nem tudom mi. Na mindegy, menjünk ide fel. Inkább hagyjuk. Nem hagyjuk. Azért sem hagyom. Oké. Megmondtam. Jó is, hogy nem hagytam. Sisak. Sicska. Hag. Nem. Ez kell. Ezt cseréljük. Most kéne kajálni. Úgyhogy itt elbújunk. Csomó vackot innen el is dobáljuk, mert azok most nem kellenek, ugye. Így. Persze szürelem, ezeket mindjárt is dobálom. Így. Így jönni. És hát akkor innen fogom folytatni a következő részben. Én Dáthudé voltam, sziasztok!